Sziasztok! Toni vagyok, és igazából arra gondoltam, hogy miért beszélhetnék arról, amit nagyon szeretek, például a zenékről. Úgy neveztem, hogy dalcsavar, és most felveszem, mert miért ne. Az első szám, amivel foglalkozni szeretnék, az Betonfitól a Be vagyok zárva című szám. Betonfi az egyik kedvenc előadóm. Azt látom, hogy az a tendencia, hogy az én és az utánam jövő generációknak már egyre fontosabb az, hogy egy zene ne csak jól szóljon, hanem mondjuk jól legyen szöveges, hogy valamit legalább próbáljon meg átadni, ne csak az legyen, hogy vízist a lóvét, meg a másik nagy szeretlek, de te nem szeretsz, én se szeretlek, és menjetek már picsába valamit. Tényleg bármiről mondhatnátok bármiről, és ti ugyanazt a szart csomagoljátok újra és újra. Hozzá kell tenni, hogy nagyon nehéz valamit mondani, ha bármit mondhatsz. Ez így van. De el lehet kezdeni valahol, érted? El lehet kezdeni, hogy el lehet gondolkozni azon, hogy mi az, ami számomra fontos, hogy az én személyiségemnek, vagy az életemnek fontos témája, és azzal lehet kezdeni foglalkozni, lehet gondolkodni, és az se egy olyan rossz dolog. Na, de ha már valaki ír olyan dolgokról is dalszöveget, meg dalt, ami egy picikét ezeken a sablonokon túlmegy, akkor nézzünk rá. Betonfi egyébként egy 3 albumos? Már kijött az új? Ez még csak egy-két szám volt? Be vagyok zárva, meg ezek. Mindegy. 2019-ben robbant be, hogyha jól tudom, meg jól emlékszem, nagy focista. És hát elég szövegcentrikus számai vannak egyébként, azon túl, hogy rohadtul rappel, meg nagyon jó alapokkal dolgozik, mindig törekszik arra, hogy mindig más producerekkel dolgozzon együtt, és ez tök jól veszi is ki magát. Igazából azt gondolom őszintén, hogy nem annyira fontos, hogy ki mond valamit, hanem hogy mit mond, úgyhogy a biografi rész az általában ennyi is lesz, tehát Betonfit kb. Mindenki ismeri, akit jobban érdekel, nézzen utána, ez most nem erről fog szólni. Amiről szeretnék beszélni kifejezetten az a dalszöveg, és amivel szerintem a legjobban meg lehet fogni ennek a számnak az üzenetét, hogy a témát, amivel foglalkozik, az a refrén első 2 sora. Mégpedig az, hogy be vagyok zárva Magyarországra, belém van zárva Magyarország. És azt gondolom, hogy ebben a 2 sorban a Magyarország az 2 különböző értelemben szerepel itt. Tehát van egyszer, amikor az ország, tehát amikor magában az országban vagyok bezárva, ami viszont belém van zárva, az viszont maga a nemzet, az maga a magyar nemzet. Erre majd hozok több példát is a szövegben, ami ezt alátámasztja, hogy ez a belém van zárva Magyarország, ez a magyar nemzet, ez a magyar kultúra, hogy ettől mennyire nem tudunk szabadulni. Ki is derül majd 1-2 sornál, amikor azt fogjuk nézni, hogy basszus, ezt a pár szót így egymás után, ez minden magyarba ugyanúgy bele van kódolva. Beléd is, belém is. Az a része, hogy a saját országom, a saját nemzetemben vagyok viszont bezárva, az viszont inkább társadalmi és politikai kérdés lesz, ezt is meg fogjuk majd nézni. Igyekszem nem nagyon belefolyni az aktuál politikába, mondjuk ez egy kurva jó számot választottam. Nézzük ezt a 2 sort, amire gondoltam, ami megmutatja azt, hogy mennyire belénk van kódolva ez a nemzet, ez a magyar öntudat. Este van, kiki nyugaton van. Ugye ez egy elég ismert mondóka, vagy népdalnak az átirata, ugye ez azt akarja mondani, hogy jó pár honfitársunk, jó pár darabunk a nemzetből kimen nyugatra mosogatni, meg heggeszteni. És tegyük hozzá a második sort is. Boci-boci népnek se füle, se farka. Ugye mind a 2 egy olyan tök alapvető mondóka, vagy ilyen népi szájról szájra terjedő valami, ami mindannyiunkba bele van kódolva, és mindannyian gyerekkorunk óta ismerjük, és ha csak ez a pár szó, hogy boci-boci felhangzik, akkor mindannyian ugyanarra gondolunk, és most már valaki másra fog gondolni ezek után. Nem birka, hanem egy boci népnek se füle nincs, se farka, se füle, tehát nem hal, farka nincs, tehát nem áll ki magáért, valami ilyesmit tudnék belelátni. Ez mind nyilván felfogás kérdése, tehát itt azért elég sok képpel dolgozunk. A következő rész az számomra 2 dolgot is beemel a szövegbe. Egyrészt a Kádár rendszert és a szocializmust, amiben még én nagyszüleim is felnőttek, meg még a szüleim is éltek benne.
Plakátokon látom, hogy háború és béke biztosan az orosz irodalom hagyatéka. Fogaim között ropog a volga üledéke, le akarom nyelni, de még mocorog a béka. Orosz irodalom hagyatéka, fogaim között ropog a volga üledéke, tehát itt bejön ez a kép, vagy bejön ez a gondolat, hogy a bennünk élő szocializmus, ami még mai napig egyébként társadalmunkat, meg a kultúránkat nagyban befolyásolja, tehát akár mondok valamit, magyar konyhát is befolyásolja, tehát hogy nagyon sok dolgot. És ezek olyan tényezők, ezek olyan perspektívák, amiket a mindennapokban nem feltétlen vesz észre az ember, hogy miért olyan a közbeszéd, amilyen, hogy miért vannak ezek az ösztönös reakciók. A mi nemzetünk az mindig egy apaképet keres, egy apát akar. Nyilván Kádár János után, tehát és az, hogy a plakátok volt szovjet és jelenlegi bizonyos kapcsolódásokat is úgy bele lehet látni a szövegbe, így ez nem csak a múltra vonatkozik, hanem azt gondolom, hogy egy jelenre is elég durván. Ugye nyilván ott a refrénben a vége felé elhangzik az, hogy katonák testét hazahozzák. Erről most nem fog többet hozzani. Na, a következő rész, amit még kiemelnék és érdekes, az olyan nemzeten belüli kisebbségekről tesznek utalást, vagy szólnak róluk, amik picikét jobban kívül esnek a nemzeten, mint mondjuk a nagy többség. Asztaleri bomba, ez nem egyszerű pénz. Az asztaleri bomba, ugye az asztaleri az cigány nyelven bombát jelent, tehát végig csak bombáról van szó, de hogy alapvetően ez egy roma szám, ha jól tudom, és ez nem egyszerű pénz, ugye ez akaratlanul azt juttatja eszembe ez a sor, hogy mindig egyszerű volt a cigányságot nem beemelni a magyarságba, és nem úgymond megsegíteni bármilyen értelemben, sokkal egyszerűbb volt megvenni a szavazatokat mindkét oldalnak. Kolozsvári Szalonna taktikai késen csak ugyan nekem bevillan itt a külhoni magyarok helyzete, taktikai kés, valami hasonlót érzékelek itt is, tehát szerintem között a két sor között elég erős kapcsolódás van ilyen téren. Ezzel csak azt akartam érzékeltetni, hogy mennyire mélyen át van gondolva ez a dalszöveg, és mennyire olyan elemeket hoz be, olyan perspektívákat, ami, hogy mondjam, ha jobban kifejtenénk egyes sort, akkor ez egy több órás műsor lenne, egy elemző, több elemzővel egy késő esti műsorban. Ezt jól megaszoltam már megint. Minek kezdtem el ezt a szart? A beszélni se tud, haja is milyen. A következő sor azt azért emeltem ki, mert kifejezett kedvencem. Te is kisminkeled magad, de nem tetszeni mész. Ugye nem azért sminkelem ki magam, hogy bárkinek tetszek, hanem azért sminkelem ki magam, mert valamit el akarok takarni. Tehát, hogy ugye alapvetően ez azért erős sor, mert általában a nők mikor sminkelnek, vagy egy színész sminkelik, akkor az azért van, hogy jobban kiemeljen ezt meg azt, vagy szebbnek tűnjön, vagy jobban önazonos legyen, mondhatnám ezt is, és itt pont nem az önazonosság a lényeg, meg pont nem az, hogy kiemeljen bizonyos külső jegyeket, hanem pont, hogy eltakarjon, pont, hogy azt érezteti, hogy itt saját magadat kell eltakarnod, hogy nem lehetsz őszinte, hogy nem mutatod azt, amit valójában érzel. Nem fogok jobban belemenni abba, hogy aktuálpolitikailag hogyan lehet értelmezni, ezt mindenki tegye meg maga. És az utolsó 2 lyricsbe kiemelnék, azok a verzezárok, mert ezek kifejezetten erősek ennél a számnál. Az első verze így záródik: én a madarakat nézem épp a temető felett, és csak menekülök a vadakat terelő elől. Itt a vadakat terelő elől, itt akaratlanul bevillan az altató vadakat terelő juhász. Ezt is nagyon nehéz nem úgy értelmezni, mint akinek menekülnie kell valami elől, ami be akarja zárni, el akarja kapni. Egyébként Betolfinál nagyon gyakran előjönnek azok a képek, ugye a Megyfában is kin előjön, térfigyelőkön követik a Mazdát. Tök érdekes, hogy ez valahogy itt is, mint a bevillanna. Menekülés valami elől, ellenesen úgy, hogy be vagyok zárva Magyarországba, és úgy menekülök valami elől, ami a vadakat tereli, nincs egyszerű szituban a líraijén. Most nem akarok mindent a nevét nevezni. Nem az úrral kezdtem, de befejezni vele fogom, és ezzel is fejezte be a verziót egyébként, úgyhogy ez duplán erős. És ezt úgy tudom értelmezni magamban szemantikailag, hogy az úr mint a hit, mint az egyetlen, hogy nem vele kezdtem,
Nyilván, mikor valaki megszületik, még nincs nemzete, nemzet tudata, és viszont azt mondja, hogy befejezni már vele fogom. Én itt arra tudok gondolni így a dalszöveg kontextusából, hogy nem kijelenthető, hogy én magyarnak születtem, mert hogyha meg is születek magyarként és máshol növök fel, akkor az egy teljesen másik szitu, de befejezni már így is úgyis magyarként fogom az életemet. Azt is implikálja ez a sor, hogy ebből viszont nem taszíthat ki senki. És akkor nézzük meg, hogy ez a szám hogy van igazán felépítve. Azt javaslom, hogy kezdjük a dobnál, mert ott van így igazán a csinya-bínja az egésznek. Ki is írtam ide midibe, hogy nagyjából hogy néz ki a kick, vagyis a nagy dob és a pergőnek így a játék. Először hallgassuk csak meg a dobot. Az nagyon érdekes, ugye megmutatom, itt mindig ezt kinagyítom. És szólóztatom, hogy ez az egész dalnak az alapja ritmikailag, tehát ez a dob, ez pedig a pergő. Az egész dal húzásának tulajdonképpen az oka, vagy inkább így a legfontosabb tényezője ez a nagy dob lesz, ez itt. És meg is mutatom mindjárt, hogy miért. Én ezt most áthúzom oda, ahol alapvetően lenne, tehát ahol itt van, elnézést, ez a Duolingom volt. Hogyha ez itt lenne, mint ahogy itt is itt van, akkor ez egy sima tititá ritmus lenne, ami igazából olyan, mint a nagy eséllyel mindenki számára ismert Queen szám. De viszont ez a nagy dob ez nem itt van, hanem egy picikét be van késleltetve, amitől egy ilyen húzása lesz magának az alapnak. Van itt egy nagy dob is, egy ilyen duplázó, ez egy inkább ilyen díszítés, mint lényegi pont, de tök jól rásegít erre a húzásra. Hogy nagyjából ez a lényeg a dalnak. És erre a dob alapra tök jó egyébként ráépül basszusgitár is, és meg is fogok mutatni, hogy hogyan. Egyébként egy tök egyszerű basszusszólom, egy 3 hangból álló basszusszólom, elég mólos. Itt fogom tudni jól megmutatni. Tehát mindig ott vált a basszus is hangot, ahol nagyjából bejön a következő nagy dob. És tök érdekes egyébként, hogy mit tudom, ezen az egységen belül, mondjuk itt tök egyszerűen hallanak a hangok, úgymond. És innentől viszont van egy olyan váltás, ami olyan, mintha így felhúznák a hangot, tehát mélyről magas egyszer csak így felemelkedik. Ami ad neki egy tök jó pluszt. És akkor erre rájön úgymond egy ilyen effektsávnak hívom én. Van ez a magas énekes kórusos rész, ami nagyon jól illik magába a hangulatba. Van puskaropogás, igen, és akkor nekem a kedvencem ez a harangkongatás. A refrének alatt is szokott lenni. Ami tök jól illeszkedik nem csak a dalnak hangulatába, de a dalszöveghez is, mert lehet úgy is értelmezni, hogy ez egy temetés, és azért harangoznak, vagy ez egy vészharang. Ugye beszéltünk a szövegben erről a témáról, hogy számomra ez a dal azt jelenti, hogy a nemzetből való kirekesztettségről szól, vagy magáról a nemzet öntudatról, a magyarság öntudatról, és ez a harang effekt, vagy ez a harang beütés, ez teljesen jól szimbolizálja ezt, és teljesen jól illeszkedik is hozzá. Zárva Magyarországra, belém van zárva Magyarország. Nagyon érdekes, hogy a refrénnél több szólamban tulajdonképpen nem csak rappel, hanem szinte már énekel is a Betonfi, és nagyon jól meg van csinálva, főleg a sorvégekről. Megadja azt a magasztos hangulatot magának a refrénnek, amit egyébként például a kórus és a harangbeütés is szerintem akar sugallni. Zárva Magyarországra, belém van zárva Magyarország, rajtam a kérdés, agyarak szárnyak, a katonák testét hazahozzák. És akkor van is más által, itt megcsavarni a dalt, ha már dalt csavar, nevet adtam ennek a kis projektnek, úgyhogy nézzük is.
este van, kiki nyugaton van. Lepien a honvágy anyagi nyugalomban. Requiem egy álomért, de anya ugye jól van. Plakátokon látom, hogy háború és béke. Biztosan az orosz irodalom hagyatéka. Fogaim között rupogva foga üledéke. De akarom nyerni, de még mocorog a béka. Házszalári bomba, ez nem egyszerű pénz. Te is kisminkeled magad, de nem tetszeni mész. Ezek keresztül a kason folyó keserű mész. Házszalári bomba, nincsen egyszerű pénz. Mert a szorongás a fejemben már teredől elő. Mintha egy múzeumon állnék és a teremőr lel. Én a madarakat nézem épp a temető felett. És csak menekülök a vadakat terelő elő. Be vagyok zárva Magyarországra, beim a zárva Magyarország. Rajtam a kérdés, hogy a rakszárnyak az katonák testét hazahozzák. Be vagyok zárva Magyarországra, beim a zárva Magyarország. Rajtam a kérdés, hogy a rakszárnyak a katonák testét hazahozzák. Felmentem az erdökhöz egy lakássavatóra. Ketté tépett bibliák rakásban a tóra. Lenémítva nézik azt, hogy hová indul Dóra. Politikusok szívnak a pogány indulóra. Ezek beszúrnak a résen. Átugrok a bokron, igen át a kerítésen. Kolozsvári szalonna a taktikai késen. Bujkálok a premier előtti vetítésen. Bozi népnek se füle se farka. Eladod a legedet, a becsület a kassa. Szérmeket a nyakadba, a testület a baszta. Kiderül a miniszterőd, az is pederaszta. Igen, olyanokról beszélek, de takarom a telefonom. Fogom az emlékeim, a hajadba belefonom. Minden leheletem a zenébe belefogam. Nem az úrral kezdtem, de befejezni vele fogom. Be vagyok zárva Magyarország.